Sziasztok, sziasztok! Újra itt vagyok, kezdődhet a mese. Ez az első oldal. Hogy ki vagyok? Én vagyok a híres egyfejű. A nevem is ennyi, csak Süsű. De én egyiket se bánom, egyfejűként élem a világon. Vidám lelkem senki se érti, se gyerek, se nő, se férfi, senki itt a világon. Mi is az, én titkos nagy álmom, jaj. Kitagadott az a jó apám, azóta vándorlok úgy bizám. Befogadnak majd az emberek, egyik szeret, másik meg remek. Miért jöntek tőlem? Hiszen tudok egy csomó illemszabályt, bizony. Üdvözöllek, dicső lovad, szép a ruhád, szép a lovad. Mi szél hozott, mondsz erre, és mi vajon a szíved terve? Szép vagy, mint a rózsaszám. Ó, te kedves királylány! Sarkány! De ranga! Legszentebb dolog a barátság. Többet ér, mint minden királyság. Nekem is van egy jó barátom, ha bajba jut, majd én kirántom. Ez a Süsű mégis nagyszerű, ha bár amint látszik egyfejű. Egyfejével mégis jót nevet, szeretnénk is őt az emberek. Egyfejében csörgész, nem lesz sorsa túl nehéz. Mi lesz veled, te egyfejű? Mihez kezdesz itt, jó Süsű? Bizony befogadtak, sőt szeretnek, sőt mindent én csinálok. Csináltam hidat, háztetőt, és már nekem is van otthonom, és én seprem az udvart. Jaj, most mennem kell. Süsű, gyere már! Süsű! Jövök már, jövök, itt is vagyok. Füstbe a kemesz. Hőmérőd van? Nincs. Na nem baj, addig füstöl, amíg tüzes nem lesz. Befűtöm. Előbb fát vágjál! Ha nem vágsz fát, akkor nem tudom eladni a ténynek. Világos, mint a van. Előbb a favágás. Előbb a favágás. Állj! Mi lesz a tegnapi szénnel? Előbb éges ki! Előbb kiégetem. Egy tapottak se, előbb készíts ki a tapnak való bőrt. Előbb a talpnak való bőr. Nem mész sehova! Üres a kancsó, nincs fönn bor! Kiszárad a gighánkeben a nagy hőségre! Előbb guríts fel a hordót! Gurítom. Először a hordó, azután a talpnak való bőr, utána a szénégetés, azután a favágás, azután a kemény. Hé, hátrébb! Csak itt mulattok meg isztok, fényes nappal, és ki fog dolgozni? Ne törődj veled, Adus, mi se törődünk, Süsű dolgozik helyett. Az én küldte nekünk ezt a sárkányt. Megküldte, mert nekem nem az biztos. Hát ez a szegény sárkány. Mit csináljak a sárkányfüvemmel? Elszállok. Vacak. Mit csinál itt, lelkem? Sárkányfű árus uram. Tönkreteszi azt a drága füvet, jaj. Tönkreteszem. Hát kell ez itt valakinek? A nyakamra száradt az egész. Amióta itt van ez a Süsű, ez az egyfejű szoposborjú, csak nevetnek, ha sárkányfüvet látnak. Ki fél itt a sárkánytól, he? Hiszen a tenyerükből leszik olyan jámbor. Hát miért nem néz valami más mesterség után? Van annyi. Más mesterség.
Már az ükapám is sárkányfüvet árult. Éppen én kezdjek újat. De mit? De hogy? Ki kellene találni valamit. Ki bizony. 2 napja nem ettem. Hallhatóan korog a nyomrom. Te szegény. Hát csak törje a fejét, nekem dolgom van. Ilyen éhesen nem tudom törni a fejem. Nem bírom tovább. Muszáj ennem egy falatot. Most nem néznek ide. Főtt hús, sült hús. Legalább azt a perecet az asztal széléről. Most. Hopp! Mi van? Mi volt ez? Na. Valami árnyék suhant az asztal mellett. Csak ez a szerencsétlen sárkányfűárus. Lopja a perecet! El is futott vele. Aki nem dolgozik, ne is egyél. Ilyen korász, ingyen élő perec tolva. Ilyen kórás, te tisztaképű. Majd leszel te még ingyen élő, te csízes felekű. Törd a fejed, sárkányfűárus, te vagy itt a legokosabb. Én vagyok itt a legokosabb, és mégis csúfot űznek belőlem. Ezért még bosszút állok. Bosszú, édes bosszú, az lesz majd. Ha ennépség dolgozik és fejet hajt. Ingyen élő, éhen kórás, naplopó, majd húzzátok ti az igát, mint a ló. 7 legyet üldök majd így egy csapásra, s nem lesz gondom evésre meg ivásra. Bosszú, édes bosszú, az lesz majd, ha népség dolgozik és fejet hajt. Ha népség dolgozik és fejet hajt. Ha népség dolgozik és fejet hajt, az lesz majd. Felség, milyen vadászat lesz? Tudnom kell a felszerelés miatt. Körvadászat, hagytóvadászat, vagy... Királyi vadászat. Értem, akkor nézzük csak a listát. Tarisnya, vadászkült, megvan felség? Megvan. Vízhatlan csizma, nyílvessző, zsebkendő? Az is megvan. Kopognak. Bújj be! Ki az? A sárkányfűárus. Felséges királyom, ne haragudj, ha zavarok. Zavarsz, persze, hogy zavarsz. Nem látod, hogy öltözködöm? Csak azért zavarlak, felség, mert egy szörnyű igazságtalanságra szeretném felhívni a figyelmedet. Hogy? Mi? Igazságtalanság? Mondd el a kancellárnak. Mi az? Felség, a kancellár nincs itthon, tanulmányúton van. Na jó, hát akkor mondd el nekem. De szaporán, mi az az igazságtalanság? Az az igazságtalanság, felséges királyom, hogy Süsű mindenkivel törődik, de ővele senki se törődik. Nincs, aki gondozza, nincs, aki etesse, nincs, aki itassa, nincs, aki szeresse. Nincs. Na már most, én kitaláltam valamit. Ha felséged is beleegyezik, én olyan valamit találtam ki, ami mindent megold, és mindenki jól jár. Mit találtál ki? Mondd már gyorsan. Sárkány ellátó vállalat. Ezt találtam ki. Sárkány ellátó... Micsodát? Vállalatot. Mindjárt elmagyarázom. Mert ugyebár Süsű dolgozik helyettünk, gondoskodik rólunk, a sárkány ellátó vállalat pedig gondoskodik Süsűről. Egyszerű és nagyszerű, és nem kell hozzá semmi más, mint egy pecsét, egy aláírás és karhatalom. És nyugodtan mehetsz vadászni, mert megszüntetted az égbe kiáltó igazságtalanságot. Sárkány ellátó vállalat. Nem hangzik rosszul. Írnok? Igen. Aláírás, pecsét. Igenis, aláírás, pecsét. Hadvezér, gyere be! A hadsereg mindenben támogassa a sárkány ellátó vállalatot. A többit majd a sárkányfűárus elmagyarázza. Én sietek vadászni. Köszönöm, felség. Jó vadászatot, felség. Sképet ne vágja!
Iszom! Borosgépetben adjál, majd dolgozik a sárkány! Emberek, mi ez? Ott jön a sárkány! De szigorú És ott jön a Egy legyen! Nem is érte. A sárkány ellátó vállalat e perctől átveszi a hatalmat. Mindenki köteles engedelmeskedni. Írok, Igen? mutasd meg nekik az okiratot. Ez itt a királyi pecsét, hiteles. Ez itt a királyi aláírás, ez is hiteles. És ott jön a katonaság. Mi a nyava ez? Mi a mennkű ez? Még hogy te parancsolsz nekem? Te ilyen kórász, abból nem eszel! Fontosok! Ilyes! Láncsát szegez! Ilyes! Lelni, nem moczanni, szájod befogni! Jól van, zsoldosok. Kaptok majd egy kitüntetést. Több kérdés nincs? Kitüntetés, több kérdés nincs. Nincs. Ülnek csendben. Ennyi. Több lelkesedést kérek. Például egy kis mosolygást. Például egy kis nevetést. Például egy kis éjjelzést. Na, hadd halljam, mi lesz? Ki kezdi? Csak bátra. Ilyen. Jól van, Csizmadia. Fizetésemelést kapsz. Köszönöm. Éljen. Jól van, Pík. Éljen. Te is fizetésemelést kapsz. Köszönöm a családom nevében. Családom ugyan még nincsen, de se baj, majd lesz. Köszönöm. Látom, jó a hangulat. Kezdhetjük a munkát. Favágók, ti menjetek és mérjétek meg a sárkány derekát. De ne feledjétek, minden adat titkos és bizalmas. Rohanunk! Sénégető! Itt a macsak! Lásd, hogy nem haragszom rád, ha bár nem ilyen eztél meg. Egy titkos és nagyon bizalmas feladatot bízok rád. Rám? Igen, menj és számold meg a sárkány fogát. A tejfogakat is. Én nem is tudok Jól van, ne hálálkodj. Menj. Megyek, hogy sem. Csizmadia, Igen. te megméred a kezét. Megyek a kezét, de miért a kezét? Én jobban értek a lábához. Na mindegy, parancs, az parancs. Kocsmáros, te megméred a száját. Értettem a száját. Nekem az semmi, látom, én már elég tátott. Pík, te megméred a talpát. Igen, is megmérem, de még mennyire, hogy megmérem megint. Semmi az. Zsoldosok. Tudtok énekelni? Tudjuk! Aztán milyen hangotok van? Bassz. Kontra, basszus. Akkor jó. Akkor tanuljatok be egy altatódalt, majd tiringatjátok álomba süsüt. Indulás! Ilyes! Merünk én beleújjuk! Lépés én! Dúj! Jó! Hű, de éhes vagyok. Mindenki elment? Igen. Most már csak mi vagyunk ketten. Meg ez a terített asztal. Akkor együnk. Egyél te is, van elég. Igen. Dolgoznak a favágók. Dolgoznak. Dolgozik a szénégető. A szénégető. Mindenki dolgozik. Mindenki dolgozik. Mi nem uzsonnázunk. Uzsonnázunk. Ez itt egy csirkecomb. Csirkecomb. Gyere a hasamba. Gyere a hasamba. Itt ez a finom pecsenye. Pecsenye. Te is gyere a hasamba. Te is gyere a hasamba. De finom, jaj, de finom. pompás. Pompás. Sikerült az ötletek? Sikerült bizony. Én vagyok itt a legokosabb. Én vagyok itt a legokosabb, illetve te vagy. Na, még ezt a kis gajat összetöröm égni. Na, még ezt is. Jó lesz a kemencébe. Süsű, gyere ki a fák közül! Miért? Ne bujkálj! Gyere már! De miért menjek ki? Ne vitatkozz! Titkos és bizalmas. Úgy van. Ne bordibálhatok. Itt órák. Az más, ha titkos és bizalmas, akkor kimegyek. Na,
Itt vagyok, ragyogok. Állj egyenesen! Megmérjük a derekadat. Minek méritek meg a derekamat? Azt nem mondták? Lehet, hogy nadrágot kapsz. Nadrágot? Kész! Fogd a madzagot! Feszítsük ki! Indulás! A fene ezt a madzagot! Süsű! Itt vagyok. Te is megméred a derekamat? Nem. Én a fogadat számolom meg. Légy szíves, tárts ki a szád, mondd azt, hogy á, és ne beszélj. Kettő. Ide veled van! Süsű, nyújtsd ki a kezed! Kinyújtom. Megint belezavarodtam, mondtam, hogy ne beszélj! Minek gyötröd az agyadat? Kérdezd meg tőle, és kész. Tényleg, na hát! Süsű, hány fogad van? Hogy beszélhetek? Persze, hogy beszélhetsz. Itt elől 2, ott hátul még 2. De lehet, hogy az egyik lyukas. Köszönöm. Elől 2, hátul még 2. Miért méred meg a kezemet? Azt nem közölték. 1 arasz, 2 arasz, 3 arasz. Lehet, hogy titok. Na, én megyek. Az én kezem titok? Süsű, mennyire tudod kitártani a szádat? Mondd, hogy várom a párom. Várom a párom. 2,5 akkor. Ha becsukom akkor is? Akkor valamivel kisebb. Na, viszontlátásra. Süsükém! Süsű! Légy szíves! Lépjél bele abba a pocsolyába! De akkor sáros lesz a lábam. De nem baj, az majd megmosod. Ez fontosabb, mert meg kell mérnem a talpaj nyomát. Legfeljebb megmosom. Na, most a másikkal. Hogy bizony, jó van, Süsű! Szép tiszta nyomot hagytál, Süsű! Köszönöm, már szaladok is, nehogy elfelejtsem. Megmérték mindenemet, még a lábam nyomát is. De vajon miért? Kinyitni? Én vagyok itt a kancellár. Zsoldosok! Kinyitni? Nekem kell kinyitni. Mi? Üres a vár? Nincs itt senki. Hol vannak a zsoldosok? Valami megváltozott. Érzem. Valami változást érzek. Mi van itt? Mi történt, amíg én nem voltam itthon? Aha, ott vannak. Hé, írnok! Sárkányfjárús! Mi van itt? Mi történt itt? Nagy változás történt, igen. Kancellár uram. Nagy változás. Éreztem, az én orrom nem csal. Na, gyerünk, mondd gyorsan. Sárkány ellátó vállalat. Pecsét, aláírás hiteles? Minden megszervezve, minden beindítva. A katonaság teljes közzel énekel. Kancellár, mi van itt? Hogy mi van itt? Nem elég, hogy mindenki lustálkodik. Most már Süsű se dolgozik, ráadásul nem is találom sehol. Nem látod, hogy most jöttem haza? Ne szólj bele, ez államügy, nem konyhaügy. Gyerünk a trónterembe. Államügy. Na hiszen itt meg minden a fejek tetejére áll. Sárkány ellátó vállalat. Az ötlet jó. Köszönöm, kancellár, köszönöm. A kivitelezés pocsék. Kezdetleges, tudománytalan. Ezennel átveszem az irányítást. De a legjobb kezekben lesz. Csak azt engedd meg, hogy én is ott legyek a közeledben. Helyes. Mégiscsak te találtad ki, de a többi teljesen szakszerűtlen. Mi volt eddig? Lábmérés, kézmérés, szájmérés, fogszámlálás, derékbőség. Hülyeség. Nem mindegy. Jó, hogy idejében érkeztem. Enni kapott? Ki? Ja, eddig még csak mi ettünk. Süsű még nem kapott. Pedig ezzel kellett volna kezdeni. Tudod te egyáltalán, hogy milyen az igazi sárkányeledel? Nem tudom. Na, először is sok. Másodszor sárkányfűszeres. Például beléndek, kábítóka, kígyógyökér, polipfű, kivégző helyen szedett holdtöltei keresztes pók. Az egészet beszúrjuk porrátört békacsonttal, és kész is a sárkányeledel. Írnak? Igen. Mindent begyűjteni, tudományosan. Nem lehetünk kicsinyesek, ha Süsűről van szó. Megyek, kancellár. Összeszedünk mindent. Zsoldosok!
Hol töltei keresztes pó? Zögy bele! Kábítókás kígyógyökér? Igen, mi? Né, most egy kis hagyma, egy kis krumpli, egy kis liszt. Na, most beszórjuk porrá tört békacsontot. Ennyi kis mackot. Felfordul tőle, aki megeszi. Csak ne beszélj bele, a sárkány így szereti. Tudományosan be van bizonyítva. Mindent elvettek, kifosztották a kamerát. Holnap mit teszünk? Ó, még a padlást is lesöpörték. A sárkányellátó vállalat szent dolog. Süsü mindenkiért, mi pedig süsüért. Ha-ho! Süsü! Ha-ho! Ha-ho, királyfi! Mit csinálsz ott? Most éppen a pocsolyába léptem. Pocsolyába? Minek léptél a pocsolyába? Hogy megmérhessék a talpam nyomát. Bizony, már megmérték a derekamat is. Lehet, hogy nadrágot kapok? Aztán megmérték a kezemet. Megszámolták a fogamat, mind a 4-et. Nem tudod véletlenül, hogy miért csinálták? Értem már. Ez nem lehet más, mint a sárkányellátó vállalat. Én adtam rá parancsot, hogy foglalkozzanak veled. Igazán? Köszönöm, felség. Bár semmit se értettem belőle, de azért nagyon köszönöm. Dél van. Jaj, de éhes vagyok. Gyere, ebédeljünk. Meghívlak téged is. Na, köszönöm a meghívást. És mit ebédelünk? Vadkörtét. Az a kedvenc eledelem. A világon a legjobban a vadkörtét szeretem. És milyen nagy szerencse, hogy itt rengeteg vadkörte van. Finom, érett vadkörte. Kóstolj csak meg. Ó, de finom a vadkörte, más nevén a vackor. Eszegetném reggel, délben és délután 6-kor. Húsa roppan, leve csorran, harap gyorsan, akkor szádban marad a vadkörte, más nevén a vackor. Ó, de finom a vadkörte, más nevén a vackor. Eszegetem reggel, délben és délután 6-kor. Ugye finom a vadkörte, fenség? Nagyon finom, Süsü. Hát én már jól is laktam. És te? Én is, felség. De még ezt az egyet bekapom. Na, még ezt a kicsit a végén. Most már igazán jól laktam. Nem fér belém több vadkörte. Mi ez a lár? Nézd meg, Süsü. Nézem. Valami hatalmas üstöt hoznak. Ahó, megérkeztünk, letenni óvatosan. És oda Hé, Süsü! Igen? Süsükém, a sárkányellátó vállalat nevében időt, fáradtságot, nyersanyagot nem kíméltünk. Íme, itt a finom ebéd. Ebéd? Nekem? Hiszen én már ebédeltem finom vadkörtét. Vadkörtét, teljesen tudománytalan. A sárkányok azt teszik, ami ebben a kódexben meg vagyon írva. Ne haragudj, kancellár, de én sose szerettem a sárkányok eledelét. Talán azért, mert csak egy fejem van. De ezzel az eggyel csak is a vadkörtét szeretem. De azt nagyon. Itt van még meg sem eszik, mitől ők meg elvették. Senki se tudja, hogy mit tennék. Nem, senki sem kérdezik, hogy mit teszünk, úgy van. Csend legyen! Csend legyen! Igazatok van. Miután már Süsü ebédelt, megesszük mi. Már én is ebédeltem, de azért megkóstolom. Adjatok egy kanalat. Felség, azt nem lehet, ez embernek mérgező. Hát elrontották, megmérgezték, ki lehet önteni a sok drága ételt. Mi történik itt, kancellár? A sárkány ellátó vállalatot a sárkányfőárus találta ki. Igaz, de kaptam pecsétet és aláírás. Hát a pecsétet és aláírás kapott. Csend legyen! Halljátok szavam! A pecsétet és az aláírást én adtam.
Igaz. Az is igaz, hogy nem törődtem vele, mire is használják. De most törődöm. Rosszra használtátok. Visszaéltetek vele. Éppen ezért igazságot teszek. A sárkányellátó vállalatot feloszlatom. Nincs rá szükség. És arra sincs szükség, hogy Süsű mindenki helyett dolgozzon. Ezért ezután végezzen mindenki a maga dolgát. És az ebéddel mi lesz? Még nem ebédeltünk. És a király konyhán sincs egy falat se. Az ebédre ne legyen gondotok. Sikeres volt a vadászat terítve. A fácán van egy-két őz is. Mindenkit meghívok vadpecsenyére. Bölcs király, okos király, éljen, és Süsű is éljen. Sárkányfűárus, látom, hogy szíveden viseled Süsű sorsát. Éppen ezért mától fogva te leszel Süsű szolgája. Lesed minden kívánságát, teljesíted minden parancsát. Igenis. Ó, de jó jut, finom ebéd, eszünk vadat és vadkörtét. Ugyan, királyi szóm-rendet teremt, dolgozzanak az emberek. Éljen, te pedig Süsű, hű barát, mihez kedved van, azt csináld. Úgy van. Köszönöm, felség, azt teszem, lepkét fogni van nagy kedvem. És én. Te pedig légy a szolgája, lessed mi a kívánsága. Úgy ám lessed. Szundítok jó ebéd után, hagyd a legyeket szaporán. Hajton gazdán. Éljen,